Csak kell gyűjteni a időre. Ja. Fukhány. Igaz is, nem, még hozzá gyűjtök, hogy egy kis mólokszorok, kapod egy medvét. Majd rám voltál, hogy ez... Ja, tudom, mi is azt gyűjtjük. Csubi, mi is azokat gyűjtjük otthon. A medvéket? A kis macikákat. És már van otthon 6. Mi kettő van kb. És kell a 20-at elszívni. Azért megvettem. Azért szeretnek a tesztonát angolni, a tesztó sárkúton, mindig egy cuki fakit, mindig egy cuki 20 évesek a tankolósok, az egész megtankolnak őket. De tudom. Csak szerintem már csak nekem akkor így mit csinálni. Illegesen. Ez sem az mindig kicsit. Ez az a kicsit. Hozza bele! Hagyd abba! Várjál! Pedig folytatom, várjál. De tényleg mondod, hogy értem. Nyomd be a lyukba! Csubi rongál. Amúgy be volt már ragadva, vagy csak, hogy most te rúgtad be? Ja. Közelem, ne hiszél már! Gáz, egy reklám valójában néztünk, és az volt ugye japán reklám volt, hogy japánok utált valami, hiszen kölcsön egy nap alatt. Hamarabb tanulsz meg japánul reklámokból. Műsorvezetőként álltam a színpadon, és egy lánynak 5 dalt kellett folytatni, 5 dalt szöveget kellett folytatni a hibátlanul ahhoz, hogy ő nyerjen. És ugye nálam a kezemben ott van, hogy mik a tételek. És az 5 dal rettenetesen nehéz 5 dal volt. Szerintem ráadásul az egyik 1960-ból, a másik 2007-ből, az egyik rockzene, a másik még a lakodalmat. És azt mondtam meg, hogy na, hát ha egyszer tudod, én holnap egyszer Margit, sarkmotoron Margit szívesen is tudta. És egyébként ugye az ő minden a szokásos első volt minden, aki Ne arra, ez most még lábjönnek mondálkozni. Távolgasolnak majd az emberek. Még mit csinálsz, beragad meg? Ez csak jobban berúgott. Elrúgom bele, ki? Befele fog már nyugodtan. Menjél a szerűzbe, jó? A mainstream irányzatot. Talán legalább a családod és behangosítod. Csak kell lenyomni.